Mi tulajdonképpen az illúzió? Ahhoz, hogy tudjuk, hogy hogyan kell ébernek lenni, ahhoz egyszer meg kell vizsgáljuk azt, hogy mi is az illúzió. Ugye az illúzió az azt jelenteni, így gyakorlatiasan úgymond megfogalmazva, hogy nem jól látunk, tehát az, amit látunk, az káprázat, az nem igaz, vagy nem úgy van. Itt sokan összetévesztik a dolgokat, mert sok misztikus azt tanítja, hogy tulajdonképpen a fizikai dimenzió az illúzió, és hogy nem létezne, csak mi képzeljük oda. Ez ugye nem ennyire egyértelmű, hisz beszéltem már arról nektek, hogy a teremtésben szükség van a fizikai dimenzióra, mert a fizikai dimenziónak tulajdonképpen az idő-tér keresztjében lehet a problémákat, a negatív energiákat feloldani. Tehát nem szabad figyelmen kívül hagyni a fizikai dimenzió fontosságát, mert akkor az életünk célját és értelmét hagynánk figyelmen kívül. Tehát ez azt jelenti, hogy el kell fogadni a fizikai dimenziót, mert ez tulajdonképpen a kohó, ahol a negatív energiák, diszharmóniák és minden negatív erő úgymond ki tud égni és meg tud tisztulni. És épp emiatt, tehát még egyszer hangsúlyozom, nem szabad figyelmen kívül hagyni, és nem szabad ignorálni a fizikai dimenziót. Tehát helytelenek azok a tanítások, amelyek azt mondják, hogy a fizikai dimenzióval nem kell foglalkozni, csak a túlvilágra kell koncentrálni, csak a magasabb dimenziókra. Na most visszatérve, tehát mi az illúzió? Az illúzió az, hogy a tudatom be van szűkülve tulajdonképpen a fizikai testem szintjére. Mit is jelent ez? Tehát ez azt jelenti, hogy az, amit én a tudatommal be tudok fogni, az tulajdonképpen az én testem, az én környezetem, és az időben pedig a születésemtől eltelt idő. Illetve még előre tudok gondolkodni pár évet. Legjobban úgy lehet megközelíteni ezt a problémát, hogy mondjuk, hogy amikor a színész kimegy a színpadra, hogy eljátszon egy szerepet, akkor ebben az esetben az lenne a káprázat, és az lenne az illúzió, hogyha a színész elveszteni azt a tudatát, hogy ő ki, és teljesen azonosulna a szerepével. És elfelejteni azt, hogy ő tulajdonképpen a színpadon kívül is létezik, és a színpadon kívül is élete van. Ugyanígy vagyunk mi is, tehát nem csak ez a fizikai életünk létezik, és nem csak ez a fizikai testünk, és a gondolataink és az életlátásunk, életképzeletünk az nem a fizikai agyunknak a működésének az eredménye. Az illúzió az, hogy mi itt úgymond 70-80-90 évre létezünk csak, és csak a fizikai dimenzió létezik. Ennek az illúziónak a hatására és ennek a káprázatnak a hatására élünk úgy és teszünk mindent úgy, ahogy ebben az illúzióban ezt jónak látjuk, tehát pénzt próbálunk gyűjteni, boldogak akarunk lenni, és így tovább, de mindig csak erre az egy életre koncentrálva. A tudatosság és az éberség az nem más, mint az, hogy tovább látunk ezen az illúzión. Tehát többé nem tévesszük össze önmagunk a jelenlegi szerepünkkel. Vagyis magyarul fogalmazva nem korlátozódik le a tudatunk a jelenlegi életünkre. Nem korlátozódik le a tudatunk a jelenlegi feladatokra, a jelenlegi életkörülményekre, a jelenlegi kapcsolatokra, hanem ennél sokkal tágabban és sokkal tovább látunk. Ezt a fajta érzést én ősbizalomnak is szoktam nevezni. Tehát ez az ősbizalom, ez onnan jön, hogy amikor az ember elkezd tovább látni, és mélyebben látni, és magasabban látni, tehát kezd felébredni, akkor elkezd bízni abban, hogy ez tényleg így van.
elkezd bízni abban, hogy nem ez az egy élete van, és hogy halálkor nem szűnik meg teljesen, és hogy ő nem az konkrétan, aki ebben a fizikai testben. Ha az ember mindig igyekszik tovább gondolni, tágabban látni lényegében, akkor ez az ősbizalom, ez szép lassan erősödik, és egy idő után teljes mértékben fog bízni abban, hogy ő több, mint aminek így a szűk tudatával érezte, látta, tapasztalta önmagát. És ez a bizalom már nem azt jelenti, hogy bízok benne már, hanem azt jelenti, hogy tudom, valahol mélyen meg vagyok győződve arról, hogy én több vagyok, mint a kis énem. Tehát amikor a színész felébred a színpadon, akkor rájön arra, hogy ő igazából nem az, amit szerepet játszott. Ő igazából sokkal több annál, neki létezik élete a színpadon kívül is. Sőt, az élete nagy része a színpadon kívül van. A színpadon csak felvállalt egy szerepet, és azt eljátszotta, és abban az esetben, hogyha káprázatba esik és illúzióba esik, akkor ő azt hiszi, hogy akkor született meg, amikor fellépett a színpadra, és amikor a színpadról leszáll, akkor meghal, és az egész színpadi szerep az ő egész élete.